Na most összeharaptak ott valamivel, gyere utánam gyorsan. Pont megölte. Na gyorsan gyere! Gyere, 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 gyere! Gyere, gyere, gyere! Úgy, úgy! Gyere már! Nagyon jó vagy, ne fordulj meg! Gyere, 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 gyere! Gyere, gyere, gyere! Gyere már! Gyere már! Nagyon jó vagy! Szuper jó vagy! Annyira jó vagy! Az ott a másik oldal, így is van, az az én szigetem. Úgy. Bízunk benne, hogy ezen a felén neki nem lesz baja. Nem viszem be a vízbe, mert megeszik a cápák abba a pillanatba. Gyere, gyere! Itt valahol lerakom őt. Ezzel nem lesz gond. Na jó van, akkor figyelj ide, álljál itt meg. Itt várjál meg, oké? Üzén vagy, tehát adtak majd targeten vagy, úgyhogy megvéded magad. Megyek, hozok neked nyerget, jó? Addig nem mozogjál. Jaj, de jó gyerekek, fogtunk egy jó kis spinót. Elviszem, fejleszgetem egy kicsit egy olyan 40-es szintig, és onnantól kezdve már mindent is meg fog enni, el leszünk látva hússal, bőrrel, minden szarral. Na, gyerünk, megnézzük, mi kell a nyergéhez. Nagyon valószínű, hogy össze is tudom dobni a nyergét. Bár eléggé elhasználtam a bőröket, de van azért még 168. Spino, nyereg, nézzük csak meg, azt mondja a Spino, nem itt van, de azt olvastam, hogy a Smithin készül, bazeg. Te hülye, ez a Smithy, ez az inventory, te barom, mióta nem játszottál arkot? Azt a kurva! Itt a Spino, jaj, hát jó, végig cementing paste-t tudunk csinálni, Silica Pearl, az van dobozban, 380 éve az a gond lesz, de akkor átrakdosunk minden szart, amit tudunk. Na ez itt az inventorim, látod? Ez meg a nem. Jó. Fiber az bombent szerintem így van szarásig. Cementing paste-t kell csinálni, meg némi bőrre kell vadásznunk. Nagyon jó, ezt fogjuk csinálni. Aztán jó van. Itt meg közben elkészült abból a párolajból az a pár valami. Jó, rakjuk be ide, amit nem akarunk nagyon hurcolászni. Az a kaja elég nálunk, és... Bakker, hát hagyjál már ezekkel a csöves ruhákkal engem békén. Azt pont ne rak be, ez meg kell nekem. Jaj, a Silica Pearl-lel lehet, hogy gond lesz. De amíg van delfinem, addig engem ez igazából nem izgat. És ja, ez megdob el a csába. Van 2 Silica Pearl. Érdekes. Pedig már szétvertem, nem egy ilyen szarházi. Hol lehet a többi Silica Pearl? Egy csomó ilyen szart szétkaptam, bazeg. Nem mondd már nekem, hogy ennyi az összes Silica Pearl-öm. Na jó, hát ugye ezzel lesz a gond, tehát megyünk mindenért is. Itt a Moschopsz haver. Aha, van is nála cucmák. Jól van, akkor ezt így összekapjuk. Silica Pearl. Nálad sincs? Nálad sincs. Ez is mindenben hallod, szétlootoltam az agyamat itt. Van cápám. Ja, valami utánam, azt hittem. Van cápám, akin már van 10 szint. Nagyon jó. Ennek szerintem én, hát a teherbírás az megfelelő, de azért 300 az legyen meg, ennél sincsen Silica Pearl, nem megyünk a víz alá. Ebben a részben nem megyünk a víz alá, úgy nehéz lesz Silica Pearlhöz jutni, nem megyünk a víz alá. Jó, hát elkezdünk ilyen izékre vadászni. Ezekre a hogy hívjákokra. Többnyire náluk van Silica Pearl. Össze kéne hozni ezt, nem gondoltam én ezt végig. De akkor is össze fogjuk hozni. Na jó van, tartunk egy kis technikai szünetet, basszus, mert már egy órája csak pofázok itt magamnak. Addig legalább megszületik az agyamba, hogy hogy legyen, meg mint legyen. De minden esetre most a Moschopsszal egy kicsit mászkálok, hát ha találok izékét. Tudod, ilyen szírszart. Ezt a triobitát, vagy mi a szart. Mert azokból egész szépen lehet szedni. És hát... kéne vagy 40 darab. Oxigénem viszont van, kis szintet ugrok, adok még egy kis oxigént rá, és akkor hát... nem tudom, inkább a delfinnel mennék mélyre, mert a cápának ott régen is egy olyan tulajdonsága, hogy bevitted túl mélyre, akkor ott hagyott, azt elszaladt. Elszaladt, igen, a cápának. Az összes lábával szaladt a cápa, igen.
Tehát igen, ezt mindannyian tudjuk, hogy a cápák azok szaladnak, nem szórakoznak benne magad. Úgy elfutnak, öröm nézni. Na jó, figyelj, körbemászom a szigetet, meglátjuk, mennyit találok, jó? Na, majd folytatom, ha körbeértem. Hát, kireggeledett. És én nem találtam egyet se. Egy dolgot viszont felfedeztem. Azért szeretem a moscsopszot, már rájöttem, mert hasonlít a retrieverem hangjára, amikor izgatott. Hallgass csak! De nem ez. Ugyanígy csinál a kutyám, amikor hazaérek és izgatott lesz, hogy akkor most mi lesz ebből, séta? Na jó van. Jöhet a B-terv. Ezt hallgass. Anyám! Milyen hangjuk van? Na jó, menjünk le. Oké. Jó. Gyere. Köszi.
Hát én rájöttem, srácok, ezt egyszerűen lehetetlen beállítani a hangot ebbe az Askendedbe, akármit csinálok, valami mindig túl halk, valami mindig túl hangos. Na mindegy. A lényeg, hogy erre rájöttünk. Erre a bolira, hogy lehet így dinókat szerválni, ez azért nem semmi, hogy őszinte legyek. Hát ezeknek meg mi baja van? Figyeld már, mit csinál? Persze, gyere csak. Mentek anyu után? Aha, 13-aztag, jó van, mennyi? Másik beszorult oda. Jó, nem érdekes. Ez volt az egyik, amit föl akartam venni, a másik meg... Várjál már egy kicsikét. De most tök komolyan mondom, hogy ezek azóta... Ti is szartotok. El is felejtettem, na jó, van, elrohadt a tojás, nem érdekel. Jó, ezt akarom kipróbálni. Vannak ezek az új berik. Van itt ez, meg ez mi ez? Ez seed. Aha. Jó van, várjál. Van itt ez a zöld genyó, ebből volt is nálam, oké. Jó, mindjárt kiszedek, amit még nem ismerek, tudod? Ez a kék is új. Bedobom, ami nem kell. Ezt is ide átdobjuk. Mi van még itt? Van ez a kék, ez már van. És ez is seed. Hát biztos, hogy mindenből kell, hogy legyen ennél a szarházinál. A zöldet is kivettük, ez a 3 lenne? Arkban nem szokás ilyet, hogy 3. Na mindegy, nézzük már meg, ez mire való. This thing can be used to make green dyes, tehát hogy zöld festék. Ez ilyen festék, ez meg olyan festék. Na jó, ne, kaptam kommentet, miszerint ezek másra is jók. Right click for more options, hát ez nem fog neked többet elmondani. Ugye együnk meg egyet, vagy együnk meg egyet, aztán lássuk milyen effekt van. Vagy bármi. No, nothing. Aha. Jó, nem para, érted? Akkor ezt meg lehet zabálni, oké? Jó, és ez ennyit tud. Nem ír különösebben effektet rajtam sehol. Semmire. És akkor van ez. Hát itt megesszük. Hát nekem azt mondták, hogy az egyiktől gyorsabban futsz, meg ilyenek, tehát hogy passzolok, hogy ez most hogy van, vagy mint van. De nekem nem tűnik úgy. Hát lehet valamit csinálni belőle, amitől gyorsabban futsz, de nem tudom, tehát így. Hallod? Ezt figyeld, megmutatom a hangokat, figyeld, settings. Master Volume 40-en van, Music Total levéve, Effect Volume 20. Voice, fölrögtem 50-en, mindegy, Ambient 40, NPC 45, és a UI, vagyis a menü, amikor előveszed, az 50, érted? Tehát ez a menü. Tehát, ahogy így előveszed, várd ki, amíg bemegyek a petszóba. Figyeld. Bemegyek a petszóba, és megnyitok valamit, mondjuk ezt. Tök halk. What the fuck? Ez is tök halk. Hát megőrülök, ember. Amikor meg a sajátomat nyitom meg, az meg tök hangos. Ezt állíts be, bakker. Akkor ezt a Master Volume állítja, ami viszont főhangosítja a vizet, ami most 40-en van, de olyan hangos, mint a 200-on lenne. Gratulálok, Wildcard. Komolyan. Tehát én a helyetekben csinálnék egy olyat, Wildcard, hogy videóbarát mód, és akkor csak egy gombnyomás, és minden hangot beállít, hogy ne legyen hangos, semmi. Mert egyszerűen nem tudok mit zongorázni rajta, basszus, hogy jó legyen. Hallod? Készülök tőle. Szóval érted egy kicsit azért, hogy furák ezek a dolgok. Ez megint csak a thank you Wildcard. Ez most mi volt? Na mindegy. Tehát az, ahogy én szaladok, az tök halk, ahogy ő szalad, az kiveri a biztosítékot. Tehát mikor leszállok róla, az is hangos. Hát nem tudom, van még mind dolgozni, hogy őszinte legyek. Hát lássuk, hogy hát ha ez kell hozzá. Mert itt aztán van die bőven. És mutatja is őket.
Tök jó. Jaj, jó, Discordot meg mindjárt kinyomom, mert nem bír csömbbe maradni. Bocs, srácok, csak ilyenkor tudod mi van. Még annak a hangja is, mert hogy egyébként csumára föl van hangosítva a gép, mert csak úgy tudtam valami egyenlőt kihozni a dologból. Na, ezeket már mind láttuk, ez fix. Fira, jó, persze. Ezek mind megvannak. Itt nincs új cucc, semmi, amitől gyorsabban ki lehetne futni. Én nem tudom, miről beszélt az, aki a kommentet írta. Itt dályok vannak, és ugyanaz a cucc. Nem tudom. Tehát tényleg nem tudom, vazek, lehet a dinóval kell megzabáltatni, vagy én nem is tudom, tehát van itt még valami, látjátok, ott vannak a felhők, hát most megnyomom azt a gombot, ami eddig nyitotta a konzolt, nem nyitja, úgyhogy nem tudom most már melyik nyitja. Viszont ennyi dinóval a sarkamban már nem akarok tesztelgetni gombokat, úgyhogy létszik kommentbe írnak, hogy most melyikkel nyílik, mert úgy látszik, hogy ezt most elállították, és én nem találom. Ha most rossz gombot nyomok, akkor az összes dinó megvadul, tudod? Úgyhogy majd kísérletezünk, hogyha valahol messze leszünk. Na, ezt akartam fölvenni, és... Gyere csak! Gyere már! Kell én addig elmennem. Gyere, gyere! Gyere, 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 gyere! Apáhó! Így. Köszi! Mondom. Köszi! Husi! Van, husi! Hát igen, gyűjtögetett egy kicsit a fickó. De berakjuk neki ezeket, mert különben nagyon nehezek leszünk. És majd utána folytatjuk. Jó, kivesszük az összes húst is, mindet is. Igen. Hol vagy? Gyere ide. Húsi. Hát ez is milyen hangos ahhoz képest, hogy a többi dolog, hogy milyen halk. Hát elmennek már tényleg a fenébe. Na, mert csak azért mondom, mert most van itt egy rakásdínónk, amit így fogogattam, aztán nincs mit tenniük. Hát tudod mit, ezeket is beraktózsom nekik, hát. És mit? Szórakozzak ezzel, akármennyit összeszedek. Így, ezt így. Egy már arrébb. Na, hogy? Na, ezt akkor utána végre meg tudunk indulni a kicsikét. Van egy távcsövünk, amivel meg tudjuk most már nézni azt, hogy hanyas dinó, ha esetleg rohangál valami kölök mellette, kinyírjuk a dinót, nem is kell témelni, az óriási. Muah! Mi az a Toggle Console? Tidle! Mi a tököm az a Tidle? Bazeg, komolyan mondod? Azt a kurva, Tidle. Mi ez a Tidle? Tudja valaki, mi ez a Tidle? Megőrülök, ha én ezt átrakom másra. Nem tudom mi az, de rátrakjuk a... mondjuk az insertre. Jó? Így né. Szép. Rohadjál meg. Az csá. Mindjárt is veszik a felhőket a picsába, azt mondja. Melyikre raktam insert? Köszönjük, Emese. Sokkal jobb lett így. Ja, egyébként azt akartam még kipróbálni vele, hogy insert, és akkor hogy így működik-e, mint régen ez a gammás buli. Hogy írja a bakker, hogy mit kell, gamma, mit tudom én. Várjál, de jó, hogy vannak itt ilyen variációk, és vajon, hogyha fölfele nyomogat, aha, lehet róla válogatni, de nagy. Manticore gamma, Gorilla gamma, what the fuck. Summon, Rockwell, Tentacle karakter, Jézus, dehogy is. Normális vagy tüttes, de... Az mi? De nagy. Azt ott a szimuláció teteje. Na jó van. Ezt is fölvettük, gyerekek, ennek örülök. Jó van. Oké, tehát akkor be tudod állítani magadnak akármire, aztán csókolom. Jó van, induljunk vadászni. Tehát tök jó, mert annak a feje fölött, akinek van kölke, annak van egy ilyen szívecske, amit lehet látni, ott a kölök, most írták ki anyut. Az a csofat raptor, meg szegény, meg ott van anyu. Úgyhogy menjünk tovább. Sajnos ennek a Spino-nak, aki majdnem 40-es szintűre fölharcolta már magát, nincs fölötte semmi, meg a Terezino fölött se. Meg ez fölött se, közben megfigyelnem kell a staminára is. Raptorból nincs ilyen. Vajon Argentavisból van-e? Tehát, hogy eljár, rakjuk el ezt a szart, mert le kéne szállnunk ide. Wow. Elég jó a cucc, mi?
Oké, tehát valami hasznos dinónak a kicsinyét azt úgy tök jó lenne elorozni. Gargadotom hátad, de valószínűleg korlátozták ezt, hát majd rá fogunk jönni. Mindegy, megyek és keresgélek, és ha találok valamit, akkor fogom folytatni a felvételt. Csak addig most egyelőre leállítom, mert ez nem akarom, hogy megint ilyen keresgélős legyen. Na itt van, látod? Most azt találtam, csak hogy meg tudom mutatni. Tehát ilyen jel van a feje fölött, messziről őt látod, hogyha a gyereket nem is, akkor őt látod. Nem tudom, hol a kölök, de mindegy. Ő például anyuka, azt kinyírjuk, milyen a kölök, mekkora egyébként. 13-as, hagyjál már. Na nézd csak. Ő például egy 41-es anyuka. De hol a kölök? Vágod, hogy a kölök az nincs meg, tehát így az a kis szar lenne ott. Ott megy! Na gyere csak, ezt most kipróbáljuk. Veszélyes vállalkozás, mert azért egy 40-es raptor az nem kicsi. Csak ne szaladjál már olyan messzire el. Gyere csak, gyere! Gyere csak, hogy! Meghalt! Na és most keressük meg a kölköt. Itt van. Haha! Haha! Oh, oh. Oh, oh. Álljál már meg! Hűha, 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 hűha! Te! Megállni! Na! Mit harabdosol, te csapfadék? Most... Hallod? És kajak megettétek a kölköt? Ha megbolondulok. Ó, hogy verjem abban megállani a fejedbe, te nyomorult, te. Hogy nézel ki? Tényleg te akarsz engem üldözni? Tényleg megetted a raptor kölkömet, te csopfadék, te? Na mindegy, tehát ebben a stílusban tök jó el lehet vadászni, vágod? Wow, jó, mindegy, keressünk mást az a raptor kölököt. Hát jó ötlet volt egyébként, tehát azért ebben a stílusban például tök jó lenne egy terezinót elkapni, ott egy terezinó. Jaj, menj már följebb a víztől, normális vagy? Várjál, mert nem beszélve arról, hogyha mondjuk természetes úton Hunyel anyu, ott úszik a kis teknős, látod? Kinyírta a karnó. Úgyhogy így lehet magadnak kis dinót fogni, úgyis, hogyha csak úgy rohangálsz, szembe jön egy, rápróbálsz, azt csá, várj, hogy megpróbálom kikapni a vízből. Halló, ennyi. Ennyi. Akár lehet egy 33-as kis teknősöm most ebből az egész buliból. Mindjárt akkor várját, csináljuk meg, hallod? Ha miért ne? Elviszük, ez meg akár jó is jöhet később, csak berakjuk ide középre, ahol el van. Hát gyere ide apa, hogy ide leraklak, így is van, leszállunk, és... Látom, a zene az nincs. Oké, és akkor most elkezd szépen nőni. Az csá. Meg szedek itt mindenféle növényeket, mindjárt aztán berakom a inventoriába. Csak ez így csókolom. Hadd legyen, nem? Hát na. Mi ez itt tök buli? Nem is kell nézét témelni, ez valami újdonság. Végre. Na, jó, ezt betesszünk itt mindent is. Kevés lesz neki, tehát nem lesz nyilván elég. De egyelőre ennyit tudok nyújtani. Nézd, hogy nő. Mint az állat, itt tökön van. Valószínűleg egyébként itt is beállításokkal ki lehet hozni, hogy ugyanúgy imprintelheted, meg mit tudom én. Ez is azért ott van one scale 12 perc, tehát hú, basszus kulcs, most megint majd csinálhatunk új beállításos videót, meg minden. Oh my god. Szedek neki enni, aztán jó napot kívánok. De hát érted, hogy mit akarok oldani, hát ez azért nem semmi, na. Hát mindjárt van egy teknősöm, azt még kaját se adtam neki.
Vágod? Fő, öcsém. Itt is adodom. Egyéb bazen. Ezt tök király, figyelj, 74. Meg is nőtt. Hallod. Van is egy ötletem. Gyere, föltöltelek, hallod? Gyere. Mindjárt, csak előbb hagyd nőjön meg. Megvárjuk, hogy megnőjön, aztán föltöltjük el, hogy már 91, 93, nagyon gyorsan nő. Hát akkor van egy... Tehát ebben a stílus, mint a környéket, elvadázgatok azt, hogy bedobálok ide mindent a francba, az kész. Inventory creatures, tessék, carbon emiszt, fel is töltjük ide. Az csá. Ja, ennyi. Köszi. Hát ez óriási. Gyerek. Ennyi. És akármilyen kicsit föltök ezzel, az kis szarral kapti, azt idehozom, az csá. Kis raptort is el tudtam volna ide húzni. De nagyon jó, gyerekek. Nagyon tetszik. Ja, ez egy jó indítás, ez nagyon jó. Jó ötlet volt. Pacsi annak, akinek eszébe jutott, vaze. Hát, tudod, mi a legszebb az egészbe? Például az, hogyha a Trodonnak a kölkét is föl lehet így venni. Mert a Trodon tém az a világ legnehezebb témje, komolyan, szerintem az Arkban az egyik legnehezebb. Tehát, hogyha ezt szerintem annak nem raktak, tehát biztos nem raktak, az hülyeség, tehát ezt ne mondja nekem senki, hogy a Trodonnak is berakták, mert az nagyon gáz lenne. De ha mégis, hát az nagyon-nagyon OP-ság lenne, megyek is innen. Rakd el azt a szart. Jó, van, kicsit keresgélök, most már veszek, jó? És akkor hátra találunk valamit, mondjuk egy Trodont. Ó, de jó is lenne, csak nem tudom hova rakni. Mert ott is van kis piómia. Ezek a bogarak, ezek követnek mindenhova, megőrülök tőlük már. Aha. Hát itt kérem, megy az evolúció, keményen nem szórakoznak. Az erősebb életben marad, a többiek meg meghónak. Mekkora az a szarházi, meg milyen. Hát a Rezino 2-es nincs kölke. Úgyis fogok találni valami arra jót. Nekem az is elég, tudod, hogyha azt látom, hogy a raptorok gyilkolnak valamit, aminek van kölke, például. Nem biztos, hogy utána azért. Hát én el tudom ragadni a kölköt úgy, mint előbb, tudod? Hopp, Trodon. Nem, nincs. Hát ez óriási, gyerekek, ez óriási. Figyeljük a staminát közben, bár igazából nem is kell használni. Ott itt a Rezino, aki szintén nem adjuk. Azt szerintem ezek nem rakták be, de hát most hogy mondhatnánk biztosra, úgyhogy nem láttuk. Ennek is nagyon szar a témje. Ezeknek biztos, hogy nem rakták be. 100. Ha berakták, nem normálisak. Vagy ha berakták, most kell megfogni őket. Ott még egy Trodon. Hát ő se izé anyuka, tehát így. Most csapsz? Ő se. Áhá. Ott a Karnó, ő se anyuka. Érdekes, de azt nézem, tudod, hogy bármilyen ragadozónak is van-e. Mert eddig csak ilyen növényevőknek láttam. Még ragadozónak nem. Sehol. Pedig ez óriási lenne. Tudja, lehet, hogy van is ilyen beállítás, hallott, hogy mindenkinek a kölkét. Ha, mi van ez? Azt hittem már itt a Bronto. Hát azért ne tűnjön el a Bronto pronto. Ó, bakker, ez volt a 7 poénja. Ne tűnjön el a Bronto pronto. Ott mi van? Kalikotérium és egy raptor. De a raptornak előbb volt kölke. Akarok egy Trodon kölköt, gyerekek, ez lesz a 7 fogása, egy Trodon. Biztos, hogy megcsinálom, ha van ilyen. Azt tuti kurva élet, hogy megcsinálom. Addig nem nyugszok, amíg nem. Ugye esetleg tényleg egy izé, ez se lenne rossz fogni egyet. Nem lehet, hogy az előbb a Kalikotériumnak láttam, és az izé meg kinyírta.
Na mindegy, menjünk. Nézelődjünk. Hogy áll a stamina? Ah, gyerek. Jó, adjál már teknősen, már van egy. Az mi? Az a kardópakker a víz közepén. Ha, trodon. Shit, egyiknek sincs. Most csapsz. És trodon? Nem. Aj, hallod, ha a Trodonnak lenne, esküszöm fognék kettőt, és halálra szaporítanám őket. Trodon bébikkel öletném meg az egész mindent is. Ott mi van? Iguanodon, mindig tetszett a neve, Diplomorfon. Egyébként oldalt írja is. Most nézem, hogy... Aha, meg tessék. Brontónak van ott, egy 28-as Brontónak van kölke, hallod? Mennyi esélyünk van kinyírni egy Brontosaurus szerinted? Van a földön valami. Ez már szerintem meghód eléggé. Hogy állunk a staminába? Hopp, hello, Terezino, semmi? De jó is lett volna. Mögötte van a kölök. Iguanodon, ki se tudom mondani. Iguanodon. Gyerünk már. Vagy egy ilyen Ichthyornis. Hű, ez nagy. 60-as Ichthyornis, atyaisten. Ott a hódváram. Megyek, kirabolom. Ja, nem. Nem jó. Tele vagyok. Vagyis, hogy ki kéne rabolni, ha már itt vagyunk. Na jó. Tegyük csak ezt el. Tedd el! Megy le a HP-be, meleg van. Ott a hód. Tudod mi van, hát ha van benne valami jó, mondjuk ez, meg ez, és már szállok is vissza, és vissza a hallásra. Túl gyors vagy. Uéj! Jó, majd azért off-cam visszajövök. Ilyen már tényleg meg kéne nézni a hódnak is, hát ha van a hódnak kölke. Ne viszem. Vagyunk-e még valahol? Hello, te veled mi van? Hát jó, hát most ezzel nem... Hallod, oda meg azt leütöm a faszom. Hát most... Ilyenekkel nem fogok szórakozni. Mekkora hal! Holy Jesus! Még mindig ér utánam hód. Kicsaljuk a tengerre. Aztán elhagyjuk. Hogy állunk? Stamina? Jól van. Oké, hát akkor itt leszállunk egy kicsit, megvárjuk azt a hódot, hagy tornázzon, kicsit körülnézzünk legalább. Ez elég jól sikerült ez a rész. Meg ez tök jó, hogy ez aki most nem kell 62-t. Haha, de jó. A játék eleje óta, miatt elkezdtem craftolni, azt van vagy 20, tehát ezért nem egyszerű a buli. Na mi van, a hód meg feladta? Ide már nem jössz? Azt hittem már, hogy ide már nem jössz. Na jó, hát akkor most, hogy ilyen messzire elúsztál, megnézzük, hogy mi van még abban a szarba, aztán kidobáljuk. Közben meg sasoljuk, hogy hát ha van még valahol anyuka vagy ilyesmi. Mondjuk látnánk, elég közel vagyunk. Nem látjuk. Jó, menjünk vissza a hódvárhoz. De kidobáljuk, az kész. Az a sok szar minden kell nekünk. Csak tudnám, hogy csinált... Oh my god! Hogy csinált hódvárat egy hód? Nincs másik, biztos. Én nem látok sehol. Yeah. Menjünk visszafele. Ott egy másik hódvár. Hello, kompik! Kisgenyó, ott volt a hód. Jajjaj, gyorsan. Ez az egyik kedvenc mókám ebbe a játékba. Ott egy T-rex, tessék. És anyuka! Gyerek! Foghatunk egy kis T-rexet. Ajaj, ott van apu is. Ja nem, az anyu. Gyerek, mi van itt? Ezt a káoszt, hát nem tudom.
Ott a Dodink. Ah, hello. Te anyuka vagy, ez nagyon jó. Várjál. Na, de ezt a szart. Megpróbáljuk kinyiratni őt, bázeg. Gyere el a többiektől. Itt a hód is. Meg is ette a hódomat, azt hittem. Nem, de a hóddal bulizik, aha. Az tök jó nagy erik ide. Ja, ez jó volt. Segítünk a hódnak. Mondjuk ötletem sincs, hogy mit akarok a T-Rex babyvel, de meg ezt most meg akarom próbálni. Ajaj. Jó, egyet még lövünk. Nyugi! Ne kiabáljál már! Ne kiabáljál, man! Így a raptorok, gyere csak! Gyere, elviszük a raptorról, így. Az a baj, hogy a kölkét meg közben megeszik, basszeg. Jaj, ott egy másik! Na, visszaszállunk. Na, nem. Na, megtalálsz? Oh, shit. Nem megyek én közelebb ennél. Jaj, gyereke, mi van veled? Ez jó lesz. Hát, ha sikerül. Annyira nem nagy. Ott a kicsi is. Ott megy, látod? Jaj, csak egy kicsit találjam el. Ajaj. Hello, apu. Ajaj. Azt hiszem, hogy páros érdeklődés van. Jó. Megharabdossuk egy kicsikét. A mintája ilyen, vagy már vérzik vajon? Tehát, hogy... Hát egészen jól alakul a dolog eddig. Annyira nem is sebez nagyot. Meghalt! Jíííí! Hum vagy kicsi! Na, vázzák, most találd meg a kicsit, mi? Valószínűleg átúszott, mi? Azt megették a pirányák. Valahol itt úszik valami. Na most nem mozduljon senki. Anyádba vagy. Biztos itt maradt valahol. Jaj, belerepülj a vízbe, ugye? Hát ennek még a hangja volt. Áj, basszus, ez az Oviraptor. Hol a kicsi basszus kulcs? Az mi? Az nem az? Te! Azaz! Talán. Nem tudom. Mindjárt kiderül. Jajjaj! Lehet, hogy az a sajátja. A fene tudja, nagyon közel van hozzá. Lehet, hogy hozzá csapódott a másik T-Rex. Ez van ilyen. Tehát, ha nagyon megy utána. Igen, az lesz, nem a miénk. Jó, hát ott nem láttam, hogy annak is van kölke.
Jé, gyerek, milyen jó helyen fogytam el. Na most hol van a mi T-rexünk, vazeg? Cső. Itt hallod, itt annyi ragadozó van, hogy ezt szerintem valahogy specializálva kellene csinálni, hogy anyut csapdába csaljuk, ő meghal, és a kicsi az meg mit tudom én, tehát érted? Áú! Jaj, ne kiabáljál már velem! Komolyan mondom, 46-os, jó? És látod, ott van mögötte, kicsi hurcolásza mindenhova. 46-os, hallod, ekkora jó buli lenne egy ilyet fogni. Hát. Ott van a kölke, mellette. Ne veszítsük el, mert mindjárt meghal anyu. Vagy apu, vagy a faszom bánja. Dögölj már meg! Ez az! Oké. Gyerünk innen, gyerünk, gyerünk! Mindenkit megettünk. Nagyon jó, van egy T-rexünk, és most megvárjuk, hogy felnőjön. Muah! Muah! Jelentkezünk onnan. Van egy kis para. Itt van egy T-rex nem messze, és ez meg itt még nincs kész. Ennyi vagy. Ne, tudod, már ezt a szart el, akarom látni, mennyin vagy. Mindjárt megvan. Mindjárt megvan. Ó, mennyi innen a picsába. Jaj, gyerek, lesz egy T-rexünk. Nézd, mekkora. Ugye kész, 75%. Normális vagy? Hát ez nagyon OP. Te csak ne gyere már ide. Jó? Menjél el innen. Arra menjél, azután fussál, úgy. Úgy. Egyébként hanyas vagy te szemétláda, nézzük már meg, hogy tudjam, hogy mi a pálya. Adjad már magadat, hát megeszlek élve, te nyomorult, főfallak a fa. Még ez is megeszt téged, ez. Kicsit megette az összes húst, hallott, beraktam neki, ezt megevett mindent is. Hát ez. Na. Hát szóval. Volt itt egy kis fönnakadás, de most a mikrofon fog leesni. Meglettünk, közben meg kellett ölnöm a másik T-rexet is, mert ide jött, elég kevés AP-m van rá, félig leszette a AP-t. Meg most itt egy raptor is itt érdekesítette a dolgot, de végül is meg vagyunk, tehát van egy 75-ös T-rexem bakker, és Aggression level, attacking target, akkor nem tudom miért nem védett meg. De szerintem ezt itt nyugodt szívvel így is hagyhatjuk. Normális vagy. Hát ez óriási hallod. Ilyet. De ez nem lehet messzebb menni, nem csak közelebb. Hát akkor ez ilyen. Ella. Tüttessük el mindent. Erről majd valahogy csinálunk egy képet. Gyerek. Na, hát ilyen formán. Szinte úgy tűnik, hogy akkor bármit be lehet fogni. Csodálatos. Ha lenne nálam cryopod, el is tudnám vinni. Most viszont igazából nincsen messze, tehát itt vagyunk, annyira nem vagyunk messze, de hát most ezt biztos nem fogom átúsztatni. Amúgy is azon gondolkodom, hogy elköltöztetem a bázis máshova, tudod. Mert azért az ott túl nyugis az a hely nekem. Nem vagyok az a fajta, akit az adrenalin hajt. Szeretem én a nyugalmat, de azért nagyon laza sziget. Az arra jó, hogy összekad magad, aztán akkor csá. Na jó van. Szerintem körülbelül úgy fog ez kijönni. Na gyere! Gyere!
Dagadj már meg, miért nem eszed őt? Na, ragadozó mi? Szóval szerintem ez körülbelül úgy fog kijönni időre, hogy ez lesz itt körülbelül a vége. Úgyhogy így beállok ide, így. Azt akkor hello, szia, hát köszi, hogy itt voltál. Csak egy szubot, ne felejtsd el, egy like, dislike kétszer, tudod, milyenek. Aztán osszad meg a cimboráiddal. Köszönöm, hogy itt voltál, találkozunk a következőben. Ciao, csubi!